Az egészséges, így kell volna össze. Csak így, hogy az hány százalékos So once again, I would like to request you to withdraw yourself from all sides and concentrate on your natural breathing. Tehát ismét arra kérlek, hogy vondd vissza magad minden külső hangtól, látványtól, és csak figyeld a természetes légzés áramlásodat. So take one deep, long breath and exhale deeply. Mély, hosszú belégzés után mély, hosszú kilégzés. Once again, take one deep, long breath and while exhaling, slowly open your eyes. Megismét egy hosszú belégzés után, kilégzés közben pohán is ki a szemed. So friends, coming to Patanjali Yoga Sutra, the Sutra treatise of Patanjali is a psychological exposition of yoga. Tehát akkor most ismét egy kicsit Patanjali Jóga szutráira figyelünk. Mondhatjuk azt, hogy az Ashtanga Jóga As its field of action is to refine the activity of Chitta and its instruments. Szutrája az egyfajta pszichológiai kifejtés, hiszen maga az egész szutra nem másra törekszik, mint arra, hogy a elmének, a belső mentális működéseinknek a teljes körét kiegyensúlyozza, elsimítsa. So that we can get a mastery over it. Hogy ezáltal képesek legyünk uralni azt. If you get mastery over it, the seer principle get established in its true nature. Ugyanis, ha az belső mentális működéseink fölötti uralmat kialakítjuk, akkor a látó principium, tehát ez a bennünk rejlő legközelebbi részünk az önvalóhoz teljes mértékben bele tud gyökereződni az igaz természetünkbe, az önvalóban. If your chitta remains agitated or disturbed, ha azonban a chitta, tehát az elmemező fölzaklatott vagy zavart marad, this seer principle get identified and it gets carried away along with the thought. Akkor ez a bizonyos látó principium bennünk, ez a legmélyebb pontunk önazonosságunknak, akkor tévesen a külső tárgyakkal, magával az elmével és egyéb külső tárgyakkal azonosul, és ezek teljesen elsodorják őt. And remains subjected to the suffering. És ez egyben azt is jelenti, hogy folyamatosan ki van téve a szenvedésnek. Keeping this central theme in mind, Patanjali has defined yoga as Chit Vritti Nirodha. És mivel ez volt a célja, ezért ezt röviden
úgy foglalta össze Patanjali, hogy a jóga nem más, mint a Citta Vritti Nirodha, tehát az elmemező módosulásainak a kisimítása, elcsitítása. Now there is a need to understand what is this Citta, what is Vritti and what is Nirodha. Akkor értsük meg csak ezt a hármat, a Cittát, a Vrittit és a Nirodhát. So, friends, Chit, term Chit has derived from the root Chit, which means to enlighten, or insight, or to insight. Maga a Citta szó, a Csit többől fakad, ami azt jelenti, hogy megvilágítani, vagy belátáshoz juttatni. It is an umbrella term. És hát ez egy ilyen esernyő fogalom. It represents your whole psyche. It represents the human psyche. Az egész emberi pszichét magában foglalja. So long this Citta remains agitated and identify itself with that which it is not, then what happens to it? It gets carried away along with the thought, and person is in the bondage. Tehát amíg a látó ezzel a bizonyos Cittával azonosul, amíg a Citta maga nem kiegyensúlyozott és elcsitult, akkor a benne levő gondolatok, különböző működések elsodorják őt. Will give you one example. Adjunk egy példát. Are you going in front of the mirror? Szoktatok tükör elé állni? Are you? Yes. Can your mirror continuously ask? Can your mirror reflect your image without light? Vissza tudja tükrözni fény nélkül a tükör a képeteket? Nem. Suppose there is a light, but the surface of the mirror is polluted with the dust particles. Will it reflect your image as it is? Vagy tegyük föl, van fény, de a tükör felszínét por fedi. Akkor is vajon fogja tükrözni a képet? So, what we have to do? Akkor mit kell tehát tenni? First we have to clean the mirror. Itt tartunk bizony a témánál, meg kell tisztítani a tükröt. And if it is mirror is clean, it will reflect because of the light. So light is, we call it Chit, and what is the mirror is Chitta. There is a difference. So long this Chit, it is conscious, it is unlimited, it is without any attribute, changeless, but when it is reflected in the mirror, it becomes what you call the limited, always changing, and it is with attributes. Megvan. Tehát ugye az előbb úgy fordítottam, hogy ha a látó a Cittával azonosul, ezt azért is, mert most ugye kiderül, hogy mi itt a kis trükk. A Cittának a töve a Csit, és ez maga a fény. You call it Purusha. Purusha, így van. Tehát jól hallottam oda mögé, a sorok mögé, hogy ugye a Citnek a másik neve lehet a Purusha, és ilyen értelemben ez egy isteni principium, egy maga a fény, a teljesen végtelen korlátozás nélküli időn, tehát tér és idő korlátozásain kívüli létezés, vagy bizonyos értelemben személyes formában, hogyha Purushát mondunk. De korlátlan, hát isteni korlátlan formában levő létezés, kis személyes csipet sóval. És ha ehhez hozzáadjuk tehát önmagában ez a fény. Ha azonban elkezd tükrözötté válni, és erre most ha rákérdeztek, akkor ez megint nagyon-nagyon hosszú,
hogy hogyan kezd el tükrözötté válni, de amikor elkezd, akkor tulajdonképpen megszűnik korlátlan lénynek és fénynek lenni, hanem egy korlátos, jó esetben korlátos tiszta fény tükörré válik, ami ezt a bizonyos fényt tükrözi, ha tiszta. De maga a tükör az korlátos. Ez a csitta. Tehát a csit és csitta. Oké? Okay? So this chitta is a mirror and light is Purusha. Tehát a csitta maga, ugye ez a teljes elmemező, az a tükör, és a fény, amelyet ő tükröz, az ugye benne van a nevében is, a csit, vagy más néven a Purusha. So, I would like to ask you once again that suppose there is a light, there is a sunlight, and mirror is broken. Do you think that the sunlight is also broken? Azért már többen vágjátok, hallom. Tehát, hogyha ugye van ez a bizonyos tükrünk, és ott van a napfény, és valami miatt eltörik a tükör. Vajon eltörik-e a napfény is? So, this light is your true nature. This Purusha is your true nature. Rest, everything belongs to the prime phenomena, we call it Prakriti. Tehát ez a bizonyos fény nem más, ez a Purusha, a Csit, nem más, mint az igaz természetünk mindannyiunknak a legmélyén. És minden egyéb a élet principiumhoz tartozik, vagy a Prakritihez. So this Prakriti is a nothing but is a balanced state of threefold energy, Sattva, Rajas and Tamas. Maga ez a Prakriti, ha kicsit jobban megnézzük, nem más, mint a mondjuk azt, hogy a világegyetemet alkotó három alapminőség egyensúlyi állapota. Sattva, Rajas és Tamas. What is this Rajas, Tamas and Sattva? Do you understand this? Ismeritek ugye ezeket a Sattva, Rajas, Tamas fogalmakat? So, just with the view to let you know, Sattva is illuminating. Azért gyorsan fussunk át rajta, a Sattva a megvilágosító, vagy megvilágító. Raja is stimulating. A Raja a stimuláló. And Tamas is veiling. As the black cloud, they covers the sun and there is a darkness. A Tamas pedig az elfátyolozó, ugyanúgy, ahogyan a sötét fellegek eltakarják a napot. So, whenever your consciousness is veiled, you feel dullness. Tehát valahányszor elfátyolozott, vagy eltakarta tudatosságot, akkor ilyen tompaságot érzel. So, sometimes all these three are working like a revolving wheel. Hát van, amikor ez a három minőség egy ilyen körbe forgó kerékként működik. Sometimes the tamoguna dullness comes. Van, amikor jön a tamoguna, a tamu minőség, a tompaság. Sometimes rajoguna. Aztán utána esetleg a raja minőség van túlsúlyban. When rajoguna comes, we are passionate. Amikor a Running after the sensory pleasures. Normál állapotban, amikor a rajaguna a domináló, akkor szenvedélyesek vagyunk, és szenvedélyesek vagyunk a gyönyörök után. And when Sattva comes to the surface, we are creative, we are enlightened. We think that everything is present in me and I am everywhere. This is the quality of the Sattva. Amikor pedig a Sattva guna kerül a felszínre,
kreatívak vagyunk, fényteliek, és érezzük, hogy minden belőlünk fakad. So Chit is a product of this Prakriti, which is Trigunatmak. Tehát a Chit ennek a Prakritinak a terméke, amely Trigunatmik az nem más jelent, mint ebből a három gúnából összetevődő. So it is also changing. Sattva-guna, Rajoguna, Tamoguna, they are changing continuously. So you say Chitta is the product of Prakriti. igen, tehát a Chitta a Prakritinek a terméke. Now, how it works, that will be seen later on. What is the structure of Chitta? Let us understand this. Azt, hogy ez a bizonyos Chitta hogyan is működik, azt később még megnézzük pontosabban. De először kezdjük azzal, hogy mi a struktúrája. According to Indian thought, there are three bodies. You know three bodies? Az indiai gondolkodásban három testet különböztetünk meg. Ismeritek? The gross body, Illetve the subtle body, a finom and the causal body. és a okozati vagy kauzális. Let us try to understand in this chart where is the subtle body, where is the gross body, and where is the what you call the causal body. So here, Próbáljuk megérteni ebben az ábrában, hogy mi hol van. these ebben a három five, testben. these five elements, they are representing the gross body. Amit most láttok, ez az 5 elem, ez a durva testet jelképet foglalja magába. All sensory and motor organs as well as this all representing the subtle body. Most figyeljétek, hogy hol megy a nyilacska. Tehát az összes, tehát a 10 érzékszerv, a megismerő szervek és a mozgásszervek, illetve még a elmének a különböző részei, amit láttok, az pedig a finomtest. And this is called the causal body. És ez a bizonyos rész, a karmasaja néven ismerünk, az a kauzális vagy okozati test. It is a storehouse of various subliminal impressions which are stored up, and this is called karmasha. Nem más ez, mint egyfajta tárháza a tudat alá süllyedt lenyomatoknak, és ez nagyon tágan értsük. És gyakorlatilag ez egy, igen, látjátok is, egy tudattalan rész. These samskaras are imprinted on this chitta. És ezek a szamszkárák vagy lenyomatok, amelyek ebben a tárházban őrződnek, ezek bele nyomódnak, tehát maguk ezek a lenyomatok benne vannak a csittában. So the chit representing the whole aspect of human body. Tehát Human psyche, you may say. ilyen értelemben a csitta, a teljes elmemező, a teljes emberi lényt magában foglalja, tehát mentális, pszichikus és testi aspektusaiban. So here are the, just pay attention now, because you will not, if you don't understand this, the rest of the things will not be understandable. Therefore, here, whatever the samskaras are present here, Tehát erre most nagyon figyeljetek. Bármilyen szamszkárák vagy lenyomatok vannak is jelen itt, when we grow, amikor felnövekszünk, we develops a liking and disliking in this world because of this. Tehát az, akivé és amilyenné fejlődünk, mik azok a dolgok, amiket szeretünk, meg amitől taszítódunk, az mind ezen lenyomatoknak köszönhető. Now, how these instruments are working? Most hogyan is működnek ezek a eszközök vagy hangszerek? Now, this is the manas,
don't mistake this mind as the Western psychological mind. Ez a manasz, ugye oda van írva, hogy az elme, de az nagyon nem összetévesztendő a nyugati pszichológia elmélet fogalmával. This manas is said to be Ubhyatmak. It is connected with this part as well as the Bahyaka. Tehát ez a rész ugyanúgy kapcsolódik a magasabb funkciókhoz, mint a különböző érzékszervekhez. Now, this manas, this mind, how it works? It works through the sensory and motor organs. Én ezt kis elmének szoktam mondani a megkülönböztetés kedvéért. Hogyan is működik? A érzékszervek, tehát a megismerő és a motorikus vagy mozgásos érzékszerveken keresztül. Now, this manas goes out through the different doors. Ezek az érzékszervek ilyen kis ajtóknak tekinthetők, és a manasz ezeken az ajtókon keresztül kimegy. It assumes the form of this object. És fölveszi ennek a tárgynak a formáját. Whatever the form it has assumed, that information goes to the ahankara, individuating principle. És az a forma, amit ő fölvett, az információként visszamegy az ahankárához, a egyéniesülés vagy ego principiumához. Now this ego finds whether this information belongs to this or not. Most ez a bizonyos ego megnézi, hogy ez a beérkezett információ ott van-e a lenyomatok tárházában, vagy nincs. And then this factor gives information to the intellect. És attól függően, hogy mit talált, ezt az információt átadja az intellektusnak. Which is considered to be the deciding factor. Ugye a buddhinak az egyik fontos funkciója a döntéshozatal. Because this is how we are perceiving the universe. Hiszen valahogyan így észleljük a világegyetemet. Once again try to understand it properly. És próbáljátok ezt jól megérteni. So manas through the sensory organs. Tehát a manasz az érzékszerveken keresztül goes out kimegy and assumes the form of the object. A világba, és fölveszi a észlelt tárgy formáját. Whatever it has assumed, és amilyen formát fölvett, tehát amilyen tárgyat éppen it puts észlelünk, that information to the ego. ezt az információt visszaviszi az ego principiumhoz, Ego correlates whether it is belong to me or it does not belong to me. és az ego pedig összerendezi, hogy ez most hozzám tartozik-e vagy sem. Whatever the correlation established by the ego, it will go to the intellect. És az az összefüggés, amit az ego ilyen módon létrehozott, az pedig információként az intellektushoz megy. And there will be a decision. És ott egy döntés születik. This is the procedure we are pursuing. Let us understand it with an example. Tehát ez a folyamatábra lényegileg. Most értsük ezt meg egy példával. Suppose you are walking on the road. Tegyük föl, hogy az úton mész. And as you go to the road, you find the person is lying on the road, some accident, and he is bleeding from the head. És hát azt látod, hogy baleset történt, és valaki az úton hever, mint vérzik a feje. As you just go out on the road and you see your mind, manas, through the sensory organs, eyes, it goes to the person. Ahogyan ezt látod, a manaszod,
szemeken keresztül, mint megismerő szerveken keresztül kimegy ahhoz az emberhez. Now, it assumes that the person is lying on the road bleeding from the head. És fölveszi azt a formát, hogy a személy, aki ott fekszik az úton, vérző fejjel. So, whatever the information that goes to the ahankara ego. És ez az információ elmegy az ahankárához, az egóhoz. Now, ego correlates, finds whether this belongs to me or not. Az ego most megállapítja ezt az összefüggést, hogy ez vajon most hozzám tartozik-e, vagy sem. Now, if it says it belongs to me, it does not belong to me. Then that information goes to the intellect. És bármi is az eredmény, hogy ez az észlelet most hozzám tartozik-e, vagy sem, ez az eredmény elmegy a buddhihoz. And then intellect decides. És akkor a buddhi döntés hoz. If this person is not belonging to you, why are you standing here? Go away, police will come, you will be disturbed. Ha ez a személy nem hozzá tartozik, akkor minek állsz ott, úgyis jön a rendőrség, a mentők, te csak zavarsz. But if your personality is dominated by me and mine, then only you will think in that line. Persze természetesen csak akkor fogsz így gondolkodni, hogyha a személyiségedet a szűk értelemben vett én és enyém értékei irányítják. But if you have some universal idea in your mind, ha azonban van egy egyetemes elgondolás benned, as your manas goes through the eyes and see the form of the person is bleeding, immediately that information goes to ahankara, and there is a sattvic ahankara which correlates. He is a person because of the accident lying on the road, bleeding from the head. Let us take him or her to the hospital. We may save the life of a person. Ha azonban mondjuk egy szattvikus ahankárád van, akkor ahogyan a manaszok kiment a szemeken keresztül és fölvette ezt a vérző fejű formát, akkor azt az információt juttatja el az ego principiumhoz, hogy igen, ez egy vérzőfejű személy, és ez egy élő ember, ezért segítsünk neki, vigyük el a kórházba, lehet, hogy megmenthető az élete. Tehát úgyis döntés születik. Friends, this is not a theory. És barátaim, ez nem egy puszta elmélet. This is what you have to understand, how you are perceiving the universe. Ezt azért kell megértenünk, hogy megértsük, hogy milyen módon észleljük a körülöttünk levő világegyetet. Unless you think over it and you change your mindset, no use of raising legs and hands anyway. Tehát ha ezt nem gondoljuk végig, és nem alakítjuk át a belső meggyőződéseinket, hozzáállásunkat, hiedelmeinket, semmi értelme emelgetni a lábunkat és csavarni a testünket. How to check this? How to check this? Na de hogyan lehet ezt elkapni? Friends, whenever you feel dullness, valahányszor tompasságot érzel, take the support of Rajoguna at that point of time. akkor hívd segítségül a Rajaguna, magát a Rajas minőségét. But you will have to be attentive, you will have to be aware, with a view to recognize that I am feeling dull. Ahhoz azonban, hogy egyáltalán ezt felismerd, hogy tompa vagy, ahhoz rendelkezned kell valamilyen fajta éberséggel, tudatossággal. So you have to take the support of Rajoguna at that point of time. Így aztán a Rajaguna segítségét, tehát ha ezt észleled, akkor a Rajaguna segítségét tudod venni. Suppose you are in the class and you are feeling sleepy. Mondjuk, hogy részt veszel
foglalkozáson, a tanításon és álmos vagy. So, you have to take the support of Rajoguna. You may get up, go to the tap, wash your eyes. Akkor ezt észleled, a Rajaguna segítségével fölállsz, kicsit megmosod a szemed. And when Rajoguna exceeds to its limit, És amikor a Rajaguna elérte a maga végső határait, then take the support of Sattva. akkor még mindig ott van neked, támaszul a Sattva Guna. How to take the support of Sattva? De hogyan tudod a Sattva Guna segítségét kérni, hogyan tudod támasztékot felhasználni? You may concentrate on your breathing. Koncentrálhatsz a légzésedre. You may start reciting Om. Elkezdheted az Omot ismételni You magadban. may start reciting some devotional song. Vagy valamilyen Istenhez szóló éneket. This is what is called sadhana. Ezt hívják szádhanának. Sadhana is not only raising legs and heads. Nem örül ki a szádhana abban, hogy a lábainkat emelgetjük, vagy This is all. So you have to keep yourself all the time under observation. Tehát önmagadat folyamatosan megfigyelés alatt kell tartani. But because of the previous samskaras, previous habits, because of the previous behavior aspects, De az előző szamszkárák és viselkedés minták miatt we forget again, time and again. Sorry, we forget? We forget because of the previous samskaras, we forget, we do not remain aware. Igen, tehát ennek a tompaságnak is megvan a maga szamszkárája bennünk, és ez emiatt elveszítjük az éberségünket, nem vesszük észre, hogy éppen tompák vagyunk. And therefore we get carried away along with the thoughts. Így aztán nem tudunk változtatni se, és akkor magukkal sodornak a gondolatmintázatok. This can be done, dear friends, effectively when you keep yourself calm and quiet. Ezt egyébként nagyon hatékonyan meg lehet változtatni, amikor nyugodtak vagyunk. We'll give you one example. Hozzunk egy példát. Suppose there is a small lake. Mondjuk van egy kis tó. If the surface of the water is disturbed because of the wind, will you be able to see the bottom of the lake? Hogyha a szél felborzolja a víz felszínét, akkor lelátsz-e az aljára? Suppose the surface of the water is calm and quiet, there is no wind at all. De tegyük föl, hogy szél sincs, és a víz felszíne nyugodt, kisimult. Will you be able to see the bottom of the lake? Lelátsz a tó fenekére? Say yes or no. Yes. This is same. If you remain agitated, you will forget. If you keep yourself calm and quiet, you will remember. Ugyanilyen ez, tehát ha nyugtalanok vagyunk, fodrozódik az elménk felszíne, akkor elfelejtjük az igaz természetünket és az éberséget. Ha azonban nyugodtak vagyunk, akkor éberek is vagyunk egyben. This is how the Indian psychology works. Így működik az indiai pszichológia. In modern psychology or Western psychology, A modern vagy nyugati pszichológiában this thought is limited only up to the behavioral aspects. ezt a gondolatot csak a viselkedés szintjéig viszik el. Therefore, the Western psychology falls short in front of the Indian psychology. Ezért aztán a nyugati pszichológia röviden
erősebb látóterű, mint az indiai. Because there is no concept of Purusha, there is no concept of consciousness. Pure consciousness. Ezért is nem dolgozik sem a Purusha, sem a tudat eredetének fogalmaival. The Freud's psychoanalysis, A freudi analízis, it talks about the id, ego and superego. egóról és felettes énről, vagy szuperegóról beszél. It says that all driving forces, desires, they are coming from the id. Azt mondja, hogy minden ösztön és késztető erő az idből, And ego wants to enjoy that. illetve az egóból, és fakad, és hogy az egó élvezi ezeket. But superego says no, this object you cannot enjoy because of this reason. Society does not allow you to do this. Tehát jön az idből, alulról az ösztönkésztetés, az egó élvezi, a felettes én, szuperegó pedig azt mondja, hogy nem, ezt letiltja az élvezetét, mert hogy a társadalmi konvenciók nem engedik meg. So the superego filters. Tehát ilyen értelemben a felettes én az egy szűrő. As there is no concept of Purusha or pure consciousness, Mivel kénytelen a felettes énnel dolgozni, mivel nincs egy valóban felettes tudatosság fogalma, nem létezik, mint amilyen például a Purusha. their id aspect is also limited to this life. És az id aspektus is ebben a világnézetben egy életre. Which is the source of all desires. Ugye ez az id lenne minden vágy forrása. But according to Indian psychology, this is the source of all desires. A indiai psziché térképén pedig ez a bizonyos karmasaja a minden vágynak a forrása. So, this source is not limited to this life, but innumerable life. All experiences are stored up here. Azért is mondtam annak idején, hogy ezt ilyen tágan értelmezik a karmasaját, amit most mond, hogy nem egy életre korlátozott ez, hanem vége láthatatlan, megszámlálhatatlan, sok életből származó szamszkára van ebben a bizonyos raktárban. So, after Freud, Adler came, the follower of this Freud, but Jung came. Jung was there in the Srinagar in India for few months, and he developed the concept of collective consciousness. Hát ugye Freud után nagyjából egy időben is Adler, az egyik tanítványa, illetve Jung a másik, aki pár hónapot eltöltött Srinagarban, és ő kialakította a kollektív tudattalan fogalmát. And this conscious, he could not say that it is for the previous lives, because if he would have accepted this, he would have killed. Therefore, the collective consciousness of Jung is also limited to this life. Tehát nem mondhatta volna azt, hogy a bizonyos kollektív tudattalamban előző életek lenyomatai is felelhetőek, mert megölték volna. Hogy annyira magyarán a nyugati gondolkodástól annyira idegen ez. Úgyhogy az ő kollektív tudattalan fogalma is egy életre korlátozott. But silently he is accepting the previous lives also, silently. De csendben azért ő elfogadja az előző életeket is. So friends, unless you are acquainted, equipped with this kind of understanding, tehát enélkül a megértés nélkül, ami ezt a térképet illeti, amit most felrajzoltam, you cannot claim
that I am a practitioner of yoga. Nem állíthatod, hogy jóga gyakorló vagy enélkül. Because this asana pranayama is a part of that yoga. Ugyanis ez az asana és pranayama ugyanúgy része ennek a jogának. So this psychological aspect of ours, we should understand this properly first. Because the purpose is to change the mindset. Only wishes and your wills and wishes will never help you unless you understand this psychology properly. Tehát a minden akaratunk és vágyunk sem tud igazán segíteni nekünk, addig, amíg nem értjük meg igazán a belső térképünket lényegileg, ezt az értelemmel vett indiai pszichológiát. Because all activities, Mert all minden play, aktivitás, minden játék, all playing are going on this ground is chitta, where all activities are going on. Minden aktivitásunk a csitta talaján, a csitta színpadán, terében, az még pontosabb terében történik. Sometimes there's a cricket is going on, sometimes volleyball is going on, sometimes the basketball is going on, sometimes something else. So this is a ground. Various activity, various playing, various games are going on. Nagyon, hát különböző tevékenységek történnek ezen a talajon. If you keep yourself calm and quiet, you will be able to observe what is going on at this moment. Hogyha nyugodtak maradunk, képesek leszünk éberek lenni, és mindig tudni, hogy mi történik bennünk ebben a pillanatban. And therefore, the Vyasa, the first commentator of Yoga Sutra, says that we have to train ourselves properly. És éppen ezért Vyasa, a Jóga Szutrák első nagy kommentátora azt mondja, hogy megfelelően kell magunkat ehhez edzeni vagy trénírozni. He says that only 5 types of activities are going on. There is a 5 ground only of this chitta, 5 grounds. Azt mondja, hogy ennek a csittának 5 féle talaja van. When Rajoguna dominates, totally Rajoguna dominates, you are mad, type of mad. Amikor teljesen a Rajaguna dominál, akkor megőrültünk. This is a restless state of mind. Nagyon nyughatatlanak vagyunk. And mad person, there is no sequential relationship from one thought to the other. És ennek az őrületnek az egyik jellemzője, hogy az nincs átvezetés az egyik gondolattól a másikig. And second one is the mood state, which is infatuated. A második állapot a mudha állapot, amely egy ilyen, hát nagyon tomba. Are you aware about the story of Bhagavad Gita? Ismeritek a Bhagavad Gita történetét? How many of you are? Hányan ismeritek? One minute. Bocsánat, egészségügyi. 1 perc, és jövök vissza, addig Csongi. Magyar hang. What I was talking about? Bhagavad Gita. Are you aware of the story of Bhagavad Gita? Ki az? Now Arjun is a great fighter. Arjuna egy nagy harcos volt. Now when he reaches to the battlefield, Amikor odaért a harcmezőre, he requested Krishna, take my chariot to the center. I would like to see
who are they in the opposite side? Azt kérte Krishnától, hogy vidd a harckocsit a csatamező közepére, hogy lássam, hogy ki van ott a másik oldalon. When he saw his great grandfather Bhishma Pitamaha, És ő azt látta, hogy az ő nagyra becsült rokonai, a nagyapja ott vannak a másik oldalon, Bhishma. then he saw his master Dronacharya. És látta, hogy Drona is ott van, az ő mestere. Then all his kith and kins, És hogy mind szeretett személyek vannak ott a some másik all oldalon. relatives. Mindenki a rokona ott a másik oldalon. Then the thought came in his mind, És az a gondolat merült föl benne, I am Arjuna hogy én Arjuna vagyok, and all these belongs to me. és hogy ezek mind, akik ott vannak velem szemben, hozzám So tartoznak. thought came in his mind, this is me and all are mine. És az jött föl benne, hogy ez én vagyok, és mind ők is az enyémek, hozzám tartoznak. If I kill them all, what is the use of getting the kingdom if they are not there? Hogyha én mind megölöm őket, akkor milyen haszna lesz ebből a birodalomnak? Mit fogunk tudni továbbvinni? So now refusing to fight. És ő eldöntötte, hogy elmenekül a csatától. Now he is trembling like anything. A great barrier, now trembling in the battle. És azt mondta, hogy ő nem akar részt venni ebben a csatában, tart ettől a csatától. Lord Krishna insists, you have to fight, you have to fight. Arjuna, you have to fight. És Krishna pedig ösztönözte őt, hogy neked harcolni kell, Arjuna, muszáj harcolni. But he is in a great despondency. Despondency is a vishal, is a depression, kind of depression. He is totally depressed now. Tehát Arjuna teljesen depressziós volt, és teljesen vissza akart vonulni ettől a csatáttól. And he is depressed only because of me and mine. És azért volt ő depressziós, mert arra jött rá, hogy ezek az enyémek. Én vagyok, és ők az enyémek. And says to Krishna, Karpanya dosho vid sabhava prichamitamham samud cheta. I am totally infatuated. I do not know what to do and what not to do. És akkor azt mondta Krishna, hogy illetve Arjuna, hogy én teljesen össze vagyok zavarodva, nem tudom, hogy mit kéne tegyek, és mit nem kéne tegyek. When you are in the state, such a state, what to do and what not to do, mark it that you are in an infatuated state. Tehát, és mi is nagyon gyakran vagyunk ebben az állapotban, amikor nem tudjuk, hogy mit kéne tegyünk, és mit nem kéne tegyünk, és a piac, marketing ezt használja ki. All are Arjuna. Mi mind Arjunák vagyunk. Situation comes and we feel infatuated. Eljön az adott helyzet, és mind ilyen elsodortaknak érezzük magunkat. When the person is totally depressed, you cannot teach him yoga. Elkeseredetteknek. Tehát amikor valaki teljesen depresszióban van, akkor nem lehet neki jogát tanítani. You have to take the help of some psychiatrist, some medical professional, and along with that, then only you can overcome the depression. Tehát valamilyen segítséggel, akár gyógyszeres, pszichiáter segítségével, vagy pszichológussal, de ennek a mély depressziónak az állapotát meg kell haladni ahhoz, hogy elindulhasson. In this state of mind, tamoguna dominates the personality of human being. Tehát ebben az tudatállapotban, vagy az elmének ebben az állapotában a tamaszguna dominál. And therefore these two states are not conducive for the practice of yoga. Éppen ezért ez az első két állapot nem hatékony, nem vezet a jóga gyakorlásához. Then comes the third one, we call it vikshipta state. Tehát ez a két állapot, ez nehézé teszi, In vagy this- ellehetetleníti. We all are in the same state, vikshipta state. Tulajdonképpen a harmadik, ez a bizonyos vikshipta, az lenne jellemző mindenkinek, akik itt vagyunk. Sometimes we continue with one thought,
Van, amikor egy ideig követünk egy gondolatot, and then we change automatically this thought. és aztán egyszer csak automatikusan megváltoztatjuk. But after some time, again you are reminded that you are in this thought, you should continue with this thought. Tehát hát nem megváltoztatjuk, hanem mondjuk leszakadunk róla. So, És aztán egy idő után ismét visszakapcsolódunk hozzá, hogy folytatni kellene ezt a gondolatot. this is called distracted state because sometimes the Sattva-guna dominates, and so long the Sattva-guna dominates, you are continuing with one thought. Tehát ez egy ilyen vegyes állapot, ugyanis ebben az állapotban a bizonyos időszakokban a Sattva-guna dominál, és amikor ez a helyzet, akkor képesek vagyunk tisztán világosan egy gondolatfolyamot követni. But slowly Rajoguna comes and dominates the Sattva-guna, and your thought is changed. De itt még nem vagyunk eléggé szilárdan belegyökerezve ebbe a tiszta, világos állapotba, ezért elhalványul a Sattva-gunának a dominanciája, és amikor a Rajas-guna kezdi átvenni az uralmat, akkor változunk, elfelejtjük, ott hagyjuk ezt a gondolatot. So the purpose is to stay in one thought continuously for a long time, and that cannot be done unless the Sattva-guna is dominated. Tehát ez már egy kiinduló állapotnak megfelel, és ebben az a cél, hogy elérjük azt, amikor céltudatosan, akaratlagosan, hosszú ideig fent tudunk tartani egy gondolatot, és ez pedig nem érhető el másként, mint úgy, hogy a Sattva-guna dominál. And when Sattva-guna dominates, then only we remain one thought. És ez azért nagyon jó, mert ha ezt elértük, tehát ebből a kevert állapotból megszilárdítottuk, kipároltuk a tiszta, világos állapotot, akkor ez már maga a következő, az egypontú állapot. And this one-pointedness ultimately, Ez a bizonyos egyhegyűség, even you leave the Sattva-guna and you reach to the state of Niruddha, where there is no gunas at all. Ez az egyhegyűség, az ékagra az, ami aztán átvezet a teljesen minőségeken is túllevő létezésbe, So, a legvégső állapotban. so friends, where we are standing that sometime Sattva-guna, continuity of thought, then Rajoguna, change of thought, again reminded Sattva-guna. So keep in mind, when Rajoguna is a dynamic energy, it is called electron. It generates a different kind of field. So magnetic field, you can say. Electron, you can equate it with the modern, this scientist people, they say, electron is Rajoguna. Tehát ugye visszamenve a Vikshittához, ahol ami mindannyiunknak a kiinduló állapota, ahol a Sattva-guna dominál, olyankor egy gondolatot követünk, és amikor a Rajas-guna dominál, akkor egyszer elhagyjuk. Ugyanis a Rajas az egy dinamikus energia, egyfajta elektromos mezőt generál, egy változást generál. This Sattva-guna is a protonic energy. És egy ilyen magnetikus energiának képzelhetjük el. And A Sattva-guna pedig egy proton jellegű energia. And this Tamoguna is inertia, mass. Inertia. Mass, matter, mass. És maga a Tamasguna pedig maga az anyag. So, when this Rajoguna combines with the Sattva-guna, it leads us towards the good thought, towards the positive side of the coin.
when this Rajoguna combined with Tamoguna, it leads us towards the negative side of the mind. Tehát ugye a felfogható úgy is, hogy a szattva és a tamasz van a két végponton, és közöttük dinamikusan fluktuál a rajasz, és amikor a szattvával köt szövetséget, akkor a jó gondolatok, világos gondolatok felé vezet, illetve elfelé a bizonyos egyhegyűség felé, ami aztán végigvezet az úton. Amikor a tamasz gunával köt szövetséget, akkor pedig hát elhomályosodik, elfátyolozódik. Just giving you the idea, we'll come back to the previous slide once again. At this moment, because of the previous samskaras, the flow of this river is towards the negative side. Tehát ebben a pillanatban a szamszkárák, tehát az eddigi viselkedésünk, szokásaink, lenyomatai miatt sajnos a folyó a szenvedésteli oldal felé folyik. The purpose is to rechannelize this flow towards the other side. Tehát ugye, hogyha a csittát, az egész elmemezőt nem egy dolognak képzeljük el, hanem egy folyamatnak, aminek iránya van, ami dinamikus, akkor megváltoztatható az elmemezőnknek ez a szenvedésteli irányba való zubogása, a fényteli és a végső soron a szenvedéstől és a tudatlanságtól való megszabadulás felé való áramlássá. And this cannot be done unless the Rajoguna combines with the Sattva. És ennek az alap, illetve előfeltétele az, hogy a Rajasguna, ez a dinamikus változtató principium a Sattva Gunával kösse szövetséget. So these are the fundamental aspects of human psyche which are to be understood properly in the beginning. Then only we can start sadhana, we can start working on it. Ezek lennének tehát az emberi psziché alap aspektusai, így egyfajta térképe, amelynek a megértése nélkül nem érdemes elkezdeni a gyakorlást. So as per the timetable, we are ahead 11:50. 15 we had to, but it is 11:45. So should we stop here or we continue? Mit mondtok, most lenne azt hiszem a időrend szerint egy következő szünet, hogy tartsunk most szünetet, vagy menjünk tovább? 12:30-kor. 12:30-ig. So should we stop here? Yes. Yes. Jó, akkor egy 10 perces szünet, és akkor utána megyünk tovább úgy, hogy fél egy